Szervusztok! A mai Töri-óra adásában megnézzük a második világháború legvitatottabb gazdaságát, a náci Németország motorját hajtó, önfenntartó gazdaságot, legalábbis azt, amelynek majdnem sikerült ezt elérnie. A videó legelején szeretném leszögezni, hogy ez a videó teljes mértékben oktatási szempontból készült, semmilyen ideológiával vagy videóban szereplő emberiség ellen elkövetett bűnténnyel nem értünk egyet, illetve a videó csak gazdasági szempontból fogja bemutatni a háborút vagy annak részeit. Most, hogy ezt megértettük, kezdjünk is bele, és nézzük meg, hogy miért is volt a német gazdaság egy úgynevezett gazdasági csoda. Első fejezet. A gazdasági előzmények. Ahhoz, hogy eljussunk odáig, hogy Hitler megtámadja Lengyelországot a gazdasági instabilitása miatt, ahhoz meg kell néznünk, hogy honnan is indult ez a gazdaság. Ahogyan mindannyian tudjuk, Németország vesztesen került ki az első világháborúból, ami nem a katonai eredmények miatt számít nekünk, hanem azért, mert Németország a háború után hatalmas jóvátételt volt köteles fizetni. Ez önmagában nem lenne akkora probléma, mert ezt meg lehetne oldani azzal, hogy visszavesznek a kiadásokból, és ebből a ki nem fizetett pénzből pedig tudják fizetni a háborús jóvátételt. Viszont ez nem olyan egyszerű. Egy gazdaság minden esetben úgy szokott kinézni, hogy vannak exportok és importok, külföldi befektetések, valamint a külföldi befektetéseknek kifizetett összegek, amelyek viszont nem az adott ország fizetőeszközében fizetődnek ki. Erre szolgál megoldásul a központi bank, ebben az esetben a Reichsbank, amelyben van egy úgynevezett aranytartalék, amely bármikor átváltható bármilyen külföldi valutára, és ezt fizetik ki a befektetőknek, valamint a jóvátételt is ebből fizetik. Viszont mi történik akkor, ha ez az úgynevezett aranytartalék egyre kevesebb, vagy egyszer csak elfogy? Ilyenkor történik a mindenki által jól ismert infláció, amikor az adott ország valutája egyre kevesebbet ér a nemzetközi piacon, ami ahhoz vezet, hogy a belső gazdaság is árakat emel, és ha ezt nem állítják meg, akkor jön az 1923-ban megtörtént Weimari hiperinfláció. De várjunk csak egy kicsit. A Weimari hiperinfláció nem azért történt, mert az állam elkezdett hatalmas mértékben pénzt gyomtatni. De ennek valóban ez volt az oka. De ha tudták, hogy ez mivel fog járni, akkor miért csinálták? És miért omlasztották össze a gazdaságot tudatosan? Természetesen ők is tudták, hogy ez beláthatatlan következményekkel fog járni, viszont az a helyzet, hogy nem volt más választásuk. Volt kettő hatalmas probléma, ami úgyis tönkretette volna a gazdaságot, szóval ezért inkább ők cselekedtek. Mi is volt ez a kettő nagy probléma? Az első probléma az volt, hogy egyre kevesebb aranytartalékja volt az államnak, amelyet valahogy minél előbb pótolni kellett. Hogy lehet ezt megoldani? Három opció létezik ennek a problémának a megoldására. Az első, hogy többet exportálnak, ezzel együtt természetesen kiépítenek egy exportra épülő gazdaságot, amelyet több aranyat szereznek, ezáltal stabilizálva a valutájukat, viszont ezzel az a hatalmas probléma, hogy ez rengeteg idő, legalábbis pontosan annyi, amely nem állt rendelkezésére a Weimari köztársaságnak. Miután ez nem volt opció, jött a második lehetőség, nem fizetnek háborús jóvátételt. Hát ez önmagában konkrét öngyilkosság lett volna, mivel a német hadsereg a háború után romokban hevert, ellenben a francia és belga hadsereggel, és ha ezt megteszik, akkor csak nézni tudták volna, hogy a francia és belga egységek bevonulnak a Ruhrvidékre. Ja, tényleg, majdnem el is felejtettem. Ez meg is történt 1923. januárjától 1925. augusztusáig, mivel a német gazdaság képtelen volt fizetni, ezért a korábban említett országok úgy gondolták, hogy ha bevonulnak és a helyi német populációval a nyersanyagokat és ipari termékeket kitermeltetik, akkor be tudják hajtani a jóvátételt az országon. Hát de komolyan, hát a franciák sem gondolhatták ezt komolyan. A német munkások nem dolgoztak, szabotáltak mindent, ami előnyt jelentett a bevonult országoknak, tehát ezáltal is csak maguk alól húzták ki a befizetésre váró összeget. Két megoldást már kilőttünk. Már csak egy opció maradt, ami pedig nem más, mint hogy drasztikus mértékben csökkenténk el az importálást. Ezáltal nem ment ki Németországból a szükséges tőke. Ezzel a megoldással szintúgy csak egy baj van, hogy ezt könnyen mondani, mint valahogy véghez vinni. Miért is ilyen nehéz feladat ez? Pontosan azért, mert többségében nem az állam importált, hanem a cégek és a civilek. Illetve ez szintúgy öngyilkosság lett volna, mivel ha nem importál Németország, akkor nem érkezik meg a megfelelő mennyiségű nyersanyag a gazdaságba, mint a vasérc, olaj és egyéb fontos nyersanyagok, ami által azonnal össze is omlani bármely ipari cikknek a gyártása, ami importált nyersanyagokon alapszik. Hogyha ez nem volna elég a Weimari köztársaságnak, volt még egy hatalmas probléma az aranytartalék kimerülése mellett, háborús adók, amit az államnak ki kellett fizetni a német polgároknak a háború lezárása után. Erre szintúgy két megoldás létezik. Az első, hogy megszorításokat vezetnek be, és visszavesznek a szociális költségekből, valamint adókat emelnek nagy mértékben. A második pedig az, hogy egyszerűen kijelentik, hogy ők bizony nem fognak kifizetni semmit a népnek. Ezeknek a tényeknek a tudta után a Weimari köztársaság ezért fordult a pénznyomtatáshoz megoldásként,
mivel azzal tudott vásárolni aranyat a világpiacról, az aranyból pedig fizetni tudta a háborús jóvátételt, ami lehetőséget adott arra, hogy kifizesse a polgároknak a háborús kötvényeket. Eleinte ez a megoldás működött, de akárhányszor tette ezt meg, a Papiermark, az akkori német valuta, veszített az aranyhoz viszonyít a tárából, ami pedig jól ismert inflációhoz vezetett. Bármilyen meglepő, de az infláció viszont megoldott az államnak egy nagy problémát, mivel pár éven belül elinflálódott az államtartozása a polgárok felé. Viszont az inflációnak a mellékhatása még az is volt az árugrások mellett, hogy a német polgárok a megtakarításaiknak is búcsút intettek. Szevasz 13. mit tudom én micsoda. Szevasz pénz, szevasz megtakarítás. Szevasz spanyol út a jövőbe. Minden. Ezután érthető okokból a német népnek elege lett a kormányból, és új választásokon az új pártot, a német néppártot választották meg az ország élére. Ami azért lényeges számunkra, mert megérkezett Bethlen István német változata, nem más, mint Hjalmar Schacht. Oké. Szóval jött egy figura, és megoldódott minden magától. Természetesen elég naívnak lennénk, ha ez így történt volna. Schacht megválasztása után egy új valutát vezettek be, a korábbi Papiermark helyett jött be, az új Reichsmark, amely az infláció mértékéből is egy hatalmas összeget sikerült legyűrni. Visszatérve, mivel egy fő problémát már megoldottunk, ezért most már csak az aranytarték stabilizálását kellett valahogy megoldani, amire addig nem is volt mód, amíg a Ruhrvidéket megszálló francia és belga haderőket nem sikerült kipaterolni az országból. Ezt természetesen Schacht magától nem tudta volna megoldani, ezért 1925-ben sikerült megkötni a De Wester nevű megállapodást, ami azt jelentette, hogy végre kivonultak a megszálló haderők, valami Németország, ameddig nem stabilizálódott gazdaságilag, addig kevesebb jóvátételt is kellett, hogy fizessenek. Ez azért fontos, mivel emiatt az infláció hatalmas mértékben elkezdett zuhanni, aminek az volt a következménye, hogy több arany volt a bankban, ennek köszönhetően megnövekedett a befektetések száma is az országban. Ennek következményeképpen Weimári köztársaság aranykorát élte, ami viszont azért volt egy negatív dolog, mivel így újra kellett fizetni a háborús jóvátételeket. Bár ameddig befektettek az országba, ezzel nem is volt probléma. Ezután az élet újra bekopogott Németország ajtaját, és ugye a hupikék-törpikékből is megtudhattuk. Az élet nem csak játék és mese, hallottál már a gonoszról, a csúf, kopasz, amerikai gazdasági világválságról? Igen, jött az élet ismét, és jól arcon vágta a német gazdaságot. Miért is fájt ez a német gazdaságnak annyira? Hiszen az Amerikában történt, mi köze ennek a német gazdasághoz? Milyen Németország friss gazdasági modellje főképp az exportokon alapult, amelynek nagy része az USA-ban, másrészt pedig a britekhez ment, ezért nagyon érzékenyen érintette a németeket a részvénypiac összeesése. Ezáltal, hogy a britek és az amerikaiak is leállították az importjaikat, ezután már Németország sem tudta eladni a korábban jó áron értékesített termékeit. Ennek hatására Schacht 1930-ban lemondott posztjáról, és a többi feladatot a kormányra bízta. Ezután jöhet a jogos kérdés, a kormány hogy oldotta meg Schacht nélkül ezt a helyzetet? A válasz egyszerű. Tönkretették a gazdaságot. Annak érdekében, hogy az emberek olyan szegények legyenek, hogy ne tudjanak többet importálni, ezáltal majd több arany marad a bankban, amelyikből tudnak majd további jóvátételt fizetni. Okosak voltak, és csak azt hitték. Mint eddig mindennel, ezzel is volt egy nagy baj. Ez ugyan nem inflációt okozott, hanem ezúttal a munkanélküliség aránya ugrott az egekbe, ami egyenesen arányos volt a kormány támogatottságának drasztikus csökkenésével. A hatalmas szegénység miatt megszokott dologgá vált, hogy a népkonyhák előtt minden nap hatalmas sorok álltak, és ebből a nyomorból teljesen érthetően nagyon elege lett az embereknek. Hát neked is eleged lenne, hogyha ott állnák innen a hősök terén, azt várnád, hogy adják neked a levest. Napi egyszer? Na ugye. A kormánynak gyorsan lépnie kellett, az emberek változást akartak. Tudták, ha ez így folytatódik tovább, akkor előbb-utóbb le fogják váltani őket. Ezért az egyetlen megoldáshoz fordultak, ami még megmentette volna bukottnak tűnő helyzetüket. Leültek tárgyalni a volt Antant államokkal, és azt kérték, hogy szüntessék meg a háborús jóvátételük fizetési kötelezettségét. Hisztek vagy sem, 1932. január 10-én sikerrel zárult a tárgyalás. Azonban ez már késő volt a kormány számára, Hitler pártja olyan szinten megerősödött, hogy egy pár politikai manőver keretében 1933. január 30-án átvették a hatalmat, és elkezdték építeni diktatórikus rendszerüket. Hé, te ott, állj csak meg! Igen, te? Szeretnél felvegni a havarjaidnak, de nem tudod, hogyan mutasd meg, te milyen kemény vagy? Hát igen, elég jó lenne megmutatni, mekkora cipzár méretem. Akkor itt a megoldás. Hadd mutassam be neked a csatornatagság funkciót, ami a YouTube legjobb csatornatagsági lehetősége. Tudod, ki vesz csatornatagságot? Úgysem kapok semmit. Meg a fenéket nem. Kedves nézőnk számára a Tier 3-as tagsággal több mint 50 videóra telt szert, ami jövőre a 100-at is el fogja érni. De mondok én neked valamit. Minden héten kapsz egy videót, és
És még mindig azt érzed, hogy kevés. Hát amúgy nem kevés egy hónapban a 4 Azt videó. a kevés úristenit. Éppen szerencsédre decemberben minden héten dupla annyi videót fogtok kapni. Ez 8 minőségi videót jelent. Hát hol látsz ilyet máshol? Amúgy sehol. Ráadásul, ha belépek a Discord szerverre, akkor egyedi támogatói rangot kapok a szerveren, amivel különféle spoilereket kapok a videókról. Valamint én döntöm el, hogy milyen törő videó kerüljön ki. Pontosan? Na ugye, hogy nem rossz ajánlat ez a tagság. Belegondolva, úgyis jön a karácsony, miért is ne lephetném meg magam egy tier 3-assal? Na ugye? Plusz azért éri meg, mert tudod mondani haverjaidnak, hogy láttad az előző videót? Ja nem, mert ez csak tavoknak volt. Most, hogy bemutattuk a YouTube legjobb csatornatagságát, folytassuk is a videóval. Második fejezet, a gazdasági csoda. Szóval, most, hogy eljutottunk oda, hogy ismerjük az előtörténetét a gazdaságnak, ezáltal most már elkezdhetünk dolgozni azon is, amiről a videó igazán szól, az pedig nyilván az innentől kezdődő gazdasági fellendülés. Hogyan is történt mindez? Híres festőbarátunk első lépése nem volt más, mint a korábbi úriembert, Hjalmar Schachtot nevezte ki a Reichsbank elnökévé, és megkérte, hogy építsen csodát a stagnáló német gazdaságból. Schachtnak már a korábbi problémákból jóval kevesebbel kellett szembenéznie, de még volt egy probléma. Minden évben közel 400 millió Reichsmark mínuszban volt a gazdaság, ami évről évre csak rontott a gazdaság helyzetén. 4,8 billiárd jött be exportokból, 4,2 billiárd ment ki importokra, valamint a befektetőknek is kellett 1 billiárdot fizetni. Mit talált ki erre Schacht? Azzal az ötlettel állt elő, hogy olyan bürokráciát fog építeni, amit maga még Sztálin is megirigyelne, és azon dolgozott, hogy mindent központilag tudjon irányítani. Hogyan valósította ezt meg? Schacht 8 nagyon szigorú gazdasági beavatkozást vezetett be, amelyek a következők voltak. Rejtett kiadások, bérszabályozások, árszabályozások, kvóták, szelektív adófizetési kötelezettségek, tőkekontrollok, exporttámogatások, személyes tőkeszabályozások, konkrétan mindent központivá tettek. Na de hogy oldották meg azt a problémát, amiben a korábbi kormány belebukott? Egyszerűen lenyúlták az USA-ban frissen kiadott új üzlet nevű gazdasági tervet, és csináltak belőle egy német változatot Neuer Plan für Deutschland néven. Ennek a tervnek az volt a lényege, hogy az állam a saját állampolgáraitól kért kölcsön, amit befektetett infrastruktúrába, szociális épületek építésébe, valamint a számukra lényeges német hadipar feltámasztásába. Ez természetesen hatalmas kockázattal járt, mivel ha a szövetségesek tudomást szereztek volna erről, akkor biztosan katonailag torolták volna ezt meg. Hogyan is rejtették el a nácik a fegyverkezést? Schacht előállt egy brilliáns tervvel, ami a sokunknak ismerős Mefóbil névre hallgatott. Hogyan is működött ez? Miért volt ennyire biztonságos? Azért, mert papíron egy metallurgische, Forschungsgesellschaft nevű intézményt hoztak létre, amely hatalmas rendeléseket adott le a német cégeknek, akik ezért cserébe egy Mefóbilt kaptak, amit bármikor át tudtak váltani a Reichsbankban egy bizonyos összegre. Ezzel a trükkel szépen elrejtették a fegyverkezést, szó szerint nem létező pénzből építettek hadsereget, ami később Európát rohanta le, valamint ennek a gazdasági előnye az volt, hogy a munkanélküliség egyre csak csökkent, mivel egyre több gyár nyílt, amelyeknek egyre több megrendelést kellett teljesíteniük. Ezzel a gazdasági fellendüléssel járt az is, hogy az emberek sokkal jobban kezdtek el élni, ami azzal járt, hogy nagyobb béreket akartak. Itt jön képbe a központi szabályozásunk. Bérszabályozást és árszabályozást vezettek be, annak érdekében, hogy a munkabérek és a termékek árai szinkronban legyenek, valamint, hogy a gazdaság számára fenntartható legyen a rendszer. Az árszabályozás valóban egy jó ötlet volt, viszont ez a stabilitás érdekében egy másik problémát hordozott magával, az pedig maga a termékhiány volt, az alacsony árak és a központilag irányított piac miatt. Mi volt a túlzott hiányosságok ellen a megoldás? Itt jönnek képbe a kvótáink. Megszabták, hogy milyen szektorok kapják meg az importált nyersanyagokat, illetve azt is, hogy ezeket mikor kapják meg. Ezeknek a szabályozásoknak az ellenére még mindig hiányzott jó pár billió az államkasszából minden évben, amit sürgősen meg kellett oldani. Ennek a hiányzó tőkének az volt az oka, hogy a korábbi Weimari köztársaság rengeteg kölcsönt vett fel olyan országoktól, mint például Svájc, Hollandia, Amerika és Anglia. Schacht ezt a problémát egyszerűen úgy oldotta meg, hogy Németország nevében kijelentette, hogy semmit nem fog fizetni ezeknek az országoknak. Nem, nincs pénzecske. Ezzel természetesen tudta, hogy soha többet nem fognak befektetni Németországba, de tekintve, hogy gazdasági világválság volt, így ez nem volt annyira nagy probléma, mert kifektetne ilyenkor be egy országba. Ezt követően Schacht arra számított, hogy megszabadul a befektetőktől, de bizony ő sem számított arra, hogy ezeknek az országoknak, akiktől a németeknek kölcsönjei voltak, úgy fognak erre a bölcs döntésre válaszolni, hogy szimplán
nem vesznek több német terméket többé. Ez természetesen elég veszélyes volt, mivel a gazdaság még csak átalakulóban volt, de Schacht, mint eddig mindenre, erre is talált megoldást. Angliával, Hollandiával és Svájccal újra tárgyalta ezeknek a kölcsönöknek és befektetésnek a feltételeit, viszont Amerikával, a korábbi legnagyobb befektetőjével nem tárgyalt újra semmit. Mivel nekik tartoztak a legtöbbet, így tudott a legnagyobbat leszakítani az adósságokból. Ez volt a szelektív adósságfizetési trükk. Ezzel a hatalmas trükkel nyert egy kis időt magának a gazdaság, de ez még mindig nem volt elég. Itt jön képbe a tőkekontroll. Ez azt jelentette, hogy a német importőrök, legyenek azok civilek vagy cégek, mostantól egy nyilatkozatot kellett, hogy küldjenek a Reichsbanknak, amiben ki kellett fejteniük, hogy miért is van szükségük külföldi valutára, és ha elfogadták a kérvényt, csak akkor tudtak importálni. Természetesen ennek a szabályozásnak a lényege az volt, hogy csak akkor tudták ezt megtenni, ha ez a kérvény az állam érdekeit szolgálta. Ahogy telt múlt az idő, a környező országok is egyre jobban szedték össze magukat gazdaságilag, ami Németországnak azért jelentett nagy problémát, mivel a német termékek minőségiek, de drágák voltak, ezzel szemben az amerikai vagy brit termékek hiába voltak silányabbak, mellettük szólt a legyőzhetetlen érv, maga az ár, ezért ebben az időben a kormánynak támogatni kellett az exportőreit, hogy azok versenyképesek tudjanak maradni a piacon elérhető olcsóbb termékekkel szemben. Természetesen ez rengeteg pénzbe került a kormánynak, de megérte, mivel 1935-re stabilizálódott a gazdasági helyzet, és végre kikerült a német gazdaság abból az árokból, amit neki ástak. Miután sikerült kimászni abból a bizonyos gödörből, Schacht realizálta, hogy van egy dolog, ami viszont nagyon is fenyegeti a gazdaságot, az pedig maga a párt zsidókkal való bánásmódja volt. Schacht egyszerűen gondolkodott. A zsidóknak az akkori Németországban 8 billió Reichsmarknyi aranyuk volt, szemben a központi bank 100 milliós aranytartalékjával szemben. Igen, ez azt jelentette, hogy ha a zsidók úgy akarták, akkor az egész gazdaságot fel tudták volna borítani, amit Schachtnak meg kellett akadályoznia. Erre találta ki a személyes tőkeszabályozást, amely megszabta, hogy egy ember, ha elhagyja az országot, akkor csak 15 000 Reichsmarknyi értéket vihet magával. Ezzel a megoldással konkrétan elintézte, hogy ez a tőke az országban maradjon, és ne tudják felborítani a gazdaságot. Lényegében emiatt maradt rengeteg zsidó Németországban, annak ellenére, hogy tudták, hogy milyen sors fog rájuk várni. Ezzel Schacht megcsinálta. A német gazdaság dübörgött, pénzben nem volt hiány, és már csak azon kellett gondolkodni, hogy hogyan lehet még több tankot, repülőt, vagy bármilyen harci eszközt gyártani. Schacht hatalmas bürokráciájának köszönhetően minden fontosabb nyersanyag, még mielőtt bárhová juthatott volna, mint például az építőiparba, először a katonaiparba került, és ha szükség volt rá, akkor ott fel is használták, ami pedig megmaradt, azt pedig elosztották a fontossági sorrendeknek megfelelően a többi szektor között. A harmadik fejezet, ami nem más, mint a háború időszaka. 1935. március 16-án valami nagy dolog történt, valami olyasmi, amit a szövetségesek soha nem gondoltak volna. Ez pedig nem volt más, mint a Versailles békediktátum hivatalos földbetírása. Ez azért fontos számunkra, mert itt már az egész világ tudta, hogy Németország az idővel versenyzik, mivel ha egy nagy konfliktus kitörne, akkor Németország csak háború elején lenne előnyben, minél több idő telik el, a szovjetek vagy a szövetségesek annál erősebbek lesznek, valamint maga a tény is bizonyítja, hogy sokkal kevesebb nyersanyagjuk, illetve populációjuk van, mint az ellenfeleiknek. Ezért is volt az egyetlen megoldás a villámháború a németek részéről. Ezen a ponton jött elő az első ellentét a gazdasági miniszter és a vezető között, mely Hitlernek és Schachtnak teljesen más elképzelései voltak háború kimentelével kapcsolatban. Schacht vissza akart állítani az első világháborúban elszövendett határokat, Hitler pedig, ahogyan tudjuk, önfenntartó birodalmat szeretett volna építeni. Annak érdekében, hogy ezt a célt elérje, 1936. október 18-án kihirdette a 4 éves tervét, ami arra irányult, hogy Németországot felkészítsék egy nagy háborúra, és építsenek egy olyan önfenntartó gazdaságot, amit nem tud megakadályozni az első világháborúban előfordult szövetséges blokkád. A 4 éves tervet ezután már nem Schacht, hanem Göring vezette, aki átvette a hatalmat a gazdaság felett annak érdekében, hogy teljesítse a felülről érkező elvárásokat. Schacht természetesen ezután nem tűnt el, meg is látogatta a vezetőit, hogy elmondja aggályait a gazdasági túlhajszolásával kapcsolatban, de akkor azt a választ kapta, hogy a Szovjetunióból majd megszerzik a szükséges nyersanyagokat, olajat, élelmet, igazából bármit, amivel fel tudják tartani a gazdaságot, ezzel elkerülve az összeomlást. Ennek a mondatnak a kimondásakor realizálódott csak mindenkiben, hogy ez a bizonyos bomba, amely a gazdaságot hajtja, ténylegesen el lett indítva. Ezeket az eseményeket követően Schacht 1937-ben visszavonult a gazdasági miniszteri posztjáról, viszont ő maradt a Reichsbank elnöke, így ezután is rengeteget segített a gazdaság kezelésében. Olcsóbb importüzleteket kötött, például Romániával olcsóbb olajért, valamint ő felett az újonnan elfoglalt országok aranytartalékjának kezeléséért is, például az Anschlussnál, ezzel is időt adva a német gazdaságnak a további túlélésre. Ezen a
a ponton a logika már egyszerű volt. Minél több területet foglal el Németország, annál több időt nyer magának az összeomlással szemben. Sárt után Hermann Göring lett az új gazdasági miniszter, és egyáltalán nem foglalkozott azzal a ténnyel, hogy a gazdaság ténylegesen összeomolhat, ha valamit elrontanak. De Göring inkább feltett mindent egy lapra, és hajtotta azt a bizonyos motort, ami ki nem fulladt a háború végén. Meg fogják nyerni a háborút, kerül, amibe kerül. Legalábbis ez volt a hozzáállás. Ahhoz, hogy a németek még több időt nyerjenek maguknak, két kulcsfontosságú dolog hiányzott még szerintük a képletből. Tábori rendszerek és a Lebensraum. Ne kezdj elütni senki a billentyűzetet a komment szekcióba, mindjárt elmagyarázom mindegyiket. Először is a táborok. Ezekből a táborokból 5 félét különböztethetünk meg, amelyekben más és más emberek voltak fogva tartva. De a lényeg mindig egy volt, hogy ingyen munkával támogassák a német hadigazdaságot. Első a koncentrációs táborok, például Dachau vagy Buchenwald. Céljuk politikai ellenfelek, rendszerkritikusok, nem kívántos emberek elzárása és kényszermunkára fogása. Fogva tartottak itt kommunistákat, szakszervezetéseket, értelmiségeket, Jehova tanúit, homoszexuálisokat, románokat, zsidókat, itt volt mindenki. Kb. 2 millió ember fordult meg bennük, több százra meg is haltak az embertelen körülmények között. A második a munkatáborok. Céljuk háborús gazdaság munkaerőhiányát pótolni kényszermunkával. Elhelyezkedésük szinte bárhol megtalálható volt, ahol hiány volt a munkaerőből. Fogva tartottak itt főként elfogott civileket a megszállt országokból, hadifoglyokat és zsidókat. Munkaterületeik a hadipar, a bányák, vasutak, fegyvergyárak, például az IG Farben, a Siemens vagy a Krupp. Pontos számot nem lehet tudni, de a számukat több millió kényszermunkásra teszik, akikből sokan éhen, betegségen vagy a verésekbe haltak meg. A harmadik táborfajta a tranzit és a gyűjtőtáborok. Céljuk átmeneti elhelyezés a deportálások előtt. Példák Drancy, Franciaországban, Westerbork, Hollandia vagy a magyar kistarcsai internálótábor. Fogva tartottak a deportálásra váró zsidók és más üldözöttek. Negyedik a sorban a megsemmisítő táborok, német nevén a Vernichtungslágerek. Céljuk a végső megoldás, vagy a Final Solution végrehajtása, és a zsidóság és minden más népcsoport ipari mértékű kiirtása. Elhelyezkedés főleg Lengyelországban, például Auschwitz-Birkenau, Treblinka, Sobibor, Belzec vagy Majdanek. Működésük a deportáltakat vonattal hozták, a legtöbb embert azonnal a gázkamrákba küldték. Körülbelül szám kb. 5,5-6 millió zsidó, 1 és 2 millió más áldozat, románok, lengyelek, szovjet hadifoglyok, amiket el tudtak képzelni. Az ötödik a sorban, és a legutolsó, a hadifogoly táborok. Céljuk a hadifoglyok, például a szovjet, lengyel, francia katonák fogvatartása és foglalkoztatása. Körülbelül szám 11-12 millió fő, viszont itt nem mindenkivel bántak egyenlően. A szövetséges hadifoglyok nagy része túlélte, mert a németek rájuk alkalmazták a Genfi egyezményt, ami védte a nyugati és a szövetséges katonákat azoktól a dolgoktól, amit a szovjetek éltek át. Ellenben a szövetségesekkel a szovjetek már nem voltak ilyen szerencsések. A szovjet hadifoglyok embertelen ellenségeknek tekintették, emiatt tudatosan éheztették vagy kivégezték őket. Akiről eddig még nem beszéltünk, pedig a gazdaság szempontjából nagyon is lényeges figura, az Albert Speer, aki 1942. februárjában átveszi az organizáció TOT nevű céget, szervezetet, hívhatjuk akárhogy, mivel a korábbi kezelője Fritz Todt egy repülőgép balesetben életét vesztette. Ennek a szervezetnek korábban az volt a dolga, hogy besegítsen az utak és egyéb épületek építésébe, a munkanélküliség leküzdése érdekében, de Speer, amikor átvette ezt Todtól, akkor már nem volt nagy szükség a civilipar segítésére, ezért ezt átalakította a táborokban lévő foglyok foglalkoztatására. Az első nagy foglalkoztatás 1942. márciusában indult meg, amikor elkezdik ezzel a munkaerővel építetni az Atlanti falat, amely a birodalmat védte volna meg az esetleges partaszállásoktól. Pár hónappal később jelentkezik egy probléma, ami már ismerős a németek számára az első világháborúból. Elkezdett elfogyni az élelem, és a gazdasági helyzet innentől kezdve egyre csak rosszabb lett. Természetesen a németek tudták, hogy ha nem tesznek semmit, akkor a probléma csak még több problémát fog szülni, ezért ezt nem hagyták ennyiben. És megoldásként Fritz Saukert bízták meg azzal, hogy rendezze az élelmiszerellátás problémáját, aki ezt úgy oldotta meg, hogy Franciaországból, a Baltikumból, Belorussziából, Ukrajnából és a Cseh protektorátusból importált tulajdonképpen munkásokat, akiknek az a feladata, hogy biztosítsa a megfelelő mennyiségű élelmet a birodalom számára. Albert Speer miatt kicsit térjünk vissza a táborokhoz is. A háború előre haladtával a táborok költségvetése egyre csak szűkösebb lett, ezzel ellentétben az elvárások egyre csak nőttek, valamint ezek mellett a fogvatartottak ráadásul még nem is fértek el ezekben a táborokban, ezért úgy spóroltak ezeknek a táboroknak a bővítésén, hogy a fogvatartottakkal bővítették ki azokat, és ezzel is növelték a fogvatartató emberek számát. A táborokban megközelíthetőleg összesen 15-22 millió ember tartottak fogva, viszont azt hozzátenném, hogy akárhány forrás nézek, mindenhol más adatok vannak, ezért szerintem kijelenthetjük, hogy a pontos számot nem ismerjük
ismerjük, de annyit viszont fel tudunk fogni, hogy ez rengeteg ember. Ennyit a táborokról, most térjünk rá a másik dologra, amit említettem, ami pedig nem más, mint a Lebensraum. A Lebensraum, vagyis élettér, talán így lehet pontosan fordítani, miért is volt ilyen fontos Hitler számára? Mi volt az elképzelés? Miért kellett a nyersanyagokon kívül ez a terület? Ez nem olyan bonyolult, el is magyarázom. 1935-ben, miután Schacht elmagyarázta Hitlernek a gazdaság helyzetét, a német vezető realizált valamit. A nyugati világ iparosodott, a keleti világ pedig nem. A nyugatiak nagyvárosokban élnek, többnyire gyárakban dolgoznak, és ahhoz, hogy eszközöket, ipari cikkeket állítsanak elő, ahhoz kereskedniük kell az agrárbeállítottságú kelettel, élelmiszerét cserébe, amiért az ipari cikkeiket adják. Viszont ilyenkor jöhet a gondolat, ha a szegényebb, többnyire földművelő keletiek ipari cikkeket kapnak, akkor lassan elkezdenek saját gyárakat építeni, tehát iparosodni, és nem lesz szükségük a nyugati termékekre. És mi történik a nyugattal, ha nem lesz szükség a termékeikre? Ha a nyugat nem tudja eladni az ipari cikkeit, tehát megszerezni a számára megfelelő mennyiségű élelmet, akkor Hitler szerint a következő folyamat zajlódik le. Ha egy iparosodott gazdaságban nincs elég élelem, akkor a legszegényebb társadalmi réteg éhezni fog, és ha ez a társadalmi réteg éhezik, akkor ennek a következménye, hogy osztályharc fog kialakulni, és ha osztályharc alakul ki, akkor azt a zsidók pedig kihasználják, és marxista felkelés robbantanak ki, ami a folyamat erősödésével az egész világot marxistává tenni. Fú! Legalábbis így gondolta. Bár nem tudom, hogy ez az ötlet ez mennyire kellett vatifeznie, a lényeg, hogy emiatt akarta létrehozni a Lebensraumot. Ez a shrinking markets, szűkülő piacok elképzelés. Ez volt az egyik fő ok, ami miatt az önfenntartó gazdaság mellett döntött 1935-ben. Nyilván azon kívül, hogy a háború közben tudta, hogy nem fog tudni majd importálni. Németország gazdasági modelljével a probléma az volt, hogy nem tudott teljesen önfenntartó lenni, mivel nem volt elég terület, ahol élelmiszert, olajat és minden szükséges nyersanyagot tudtak volna kitermelni, ezáltal érthető, hogy ez nem sikerült. Ezt a problémát úgy akarták megoldani, hogy elfoglalnak olyan területeket, amik ezekkel a nyersanyagokkal rendelkeznek, és bizony, ezek a területek, amikre a németeknek szüksége volt, a Szovjetunióban voltak találhatóak. Tehát, összegezve, a szűkülő piacok elképzelés miatt volt szükség az önfenntartó gazdaságra, ami mivel nem működött, ezért háborúra kötelezte az országot, és tekintve, hogy nem volt elég élelem és olaj, emiatt pedig elvesztették a háborút. Nagy vonalakban. De mi volt Hitler elképzelése, hogy adotta volna meg azt egyáltalán, hogy fenntartsa a birodalmát a háború után? Hitlernek az elképzelés egyszerű volt. Két részre osztotta volna a birodalmat. Az anyaországra, nyugatra és a meghódított területekre, keletre. Az anyaország iparosodott lenne, és ipari cikkeket termelne, ezzel ellentétben keleten csak élelmiszer termelnének, valamint a munkatáborokban pedig nyersanyagokat termelnének ki. Tehát a lényeg az volt, hogy keleten ne legyenek gyárak, így ne tudjanak ellenállni az elnyomásnak, az anyaország pedig fejlett maradjon. Lényegében ez volt Hitler elképzelése, és ez volt a Lebensraum teória az egész német gazdasággal együtt, az elejétől a végéig. Természetesen jobban belemehetnénk abba, hogy milyen volt a helyzet, amikor a németek már visszavonulóban voltak, de szerintem ez mindenkinek egyértelmű, hogy erről már felesleges lenne beszélni. Összegezve, a német hadipar a MEFOB segítségével, nem létező pénzből, a hadsereg pedig külföldről koncentráltan importált nyersanyagból lett összeépítve. Amiről nem ejtettünk szót, hogy a háború közben Svájc is rengeteg üzletet kötött a nácikkal, így közrejátszottak abban, hogy a németek még több időt nyerjenek és ne omoljanak össze gazdaságilag. Így a videó végén szeretnének emlékeztetni titeket, hogy ez egy olyan téma, ami nagyon megosztó lehet, és ha esetleg valamivel nem értetek egyet, akkor azt írjátok le a komment szekcióba, és próbáljuk meg közösen megoldani a dolgot, vagy ha valamit kihagytam, azt is jelezzétek nyugodtan, végtére én is emberből vagyok, ez pedig egy hatalmas téma, amit egy videóval nagyon nehéz átfogni. Ezen kívül arra szeretnének még kérni titeket, hogy minél több helyre jutassátok el ezt a videót, mivel rengeteg munkám és utána nézésem van benne, tehát ezt megköszönném, ha megtennétek, illetve a barátaitok is tudnának belőle tanulni. Köszönjük neked, hogy megtekintetted eme videót! Ha további ehhez is hasonló tartalmakra vágysz, nyomd meg a feliratkozás gombot, és hogy értesítésekkel terrorizáljunk, a csengő ikonra is kattints rá nyugodtan. Sőt, ha felvágnál barátaidnak, hogy előbb látod a videóinkat, csapd le a rangok egyikére, ezzel is támogatva a csapotot.